Nem baj az. Nem baj az. Amíg ezt tanuld meg, ezt a mondást tanuld meg, amíg nő, magyar nő, még nem volt cigányal, az nincs szűz, na go. Team Deathmatch. Lost the lead. Close. Fight harder. Tied for the lead. Taking the lead. Close. Fight harder. Taking the lead. Na most Tesó, egyet kérlek, Mission kérlek, accomplished. Good work. Na, hallgatok, videóra fejlődünk. Na, mesélj csak, Vekesz. Ki itt a Isten, ki itt a király? Ki itt a Isten, ki itt a király? Mesélj már.
Hallod? Hallod? Na mi zuhál? Te beszélsz? Te beszélsz? Hát ez csak megnémult a kutya. Megnémult, tehát a fasz. Hol van a doktor? Hol van a nyár? Te ragyolj. Főd a lelkükkelek úgy, mint halott apád. Oldalról anyád. Tudtad, hogy anyádnak a kedvenc pózja az oldalról 100 pont? Jó, amúgy beszélni mikor tanulsz meg, te fasztok Nem tudsz cigány. részesült. Mikor tanulsz meg beszélni, te Mondjad már, fasztok hol tudsz van cigány. anyád, erre nagyon. anyád? Jó van, jó van. Nagyon megbasszom Szóval- anyádat. Úgy tett nekem Igen, ki a igen. mentőt, mert itt a mély szalagom, szana szét van. Az Hallod, mély hogy szalag. nem tudod meg az elvágni a Az. torkodat? Nem elég, hogy cigány vagy, még buta is amúgy. Ez nem már mit csinál? Nagyon. Nem vagyok én buta, hogy szok ki ezt a buta faszt. Oldalról, te is. Amúgy nagyon elhiszed magadra, hogy te itt valaki vagy, amúgy. Aha. Ez mit senki. Értelek. És miért te itt valaki vagy? De miért, mert te vagy Hát valaki? kétszer Kódus, kiszoptál, Geci, figyeljél már igazából. rám. Minek, hogy szoptassalak szét? Én vagyok a kódus, mégis megvesznélek téged kilóra. A Igen, rák. igen, megvesznélek. Hallod, Ez a magyar nyelv, Geci. a 8 osztályt úgy jártad ki, hogy Megvennélek a szutya. De annyit mondjál, hogy hol van az a Fidóra akkor. Milyen Fidóra, te analfabéta, te Hát te hallássérült. megveszed. Fidó, te kutya. ez a faszopó, te úgy jártad ki a 8 osztályt. Pucoltas ki tesó a füled, mert látom, ti nem Na és mi az a Fidó? fülöt Mesélj már, nyomni. mert én 22 éve a 8. kerületben lakom, és még Fidóról nem hallottam. Ja, aha. Teleki László téri piac, arról csak hallottál, Igen. testvér, nem? Igen, hogyne. Na gyere oda, persze. nekem az is jó. Oda, De gyere. miért őt hívod oda, amikor velem beszélsz, te kutyafejtje? Tehát én oda Mert megveszem hogyha anyámat. úgy van, jöhettek ketten Ember, ez is. fogyatékos Ja, ilyen a csávó. cigánya. Várjál, közben nézem X-emet. Áthelyem. Ezt figyeld meg, Leírom a ekkora nevemet. arca van, 175 cm-re, figyeld meg. Mész, alig üti meg a 140-et. Akkor tudjál már Facebookon. Add be Facebookon, Én- tesóm, a nevemet, add be. Aha. Na, hogy vagy fent izén? Na leírtam, te kódus, Geci. Na várjál a rák. A szíved. Koptassam anyádot céljál. Istenem, bazd meg, hogy lehetsz ekkora, hogy Ja, halad nem néztem a rumot, a rák tüdőt. Te meg kinek beszélsz, hogy izé ez tényleg buta, mi? Te kinek a rák? Azzal beszéltek akkor, hogy nyomjam anyádba. De Hallod? úgy két... Nem vész, ahogy ment- te meg kinek dumálsz, tesó? Hallod? Na, szépen alá. Vesz geci. Na. Írod, ez Mész tényleg ki, buta, mész ki miért Facebook lennék csoport, buta? jó? Mész ki De Facebook ember, csoport. engem jelölje már be, ne Jó, a van lányra bajom. törődjél, te kutya. Na, nem a lányjal törődök. Na, akkor figyelj, Dominik, be leszel jelölve, hogy Dominikozzom szét a szádat. Na, ember, akkor jelölj be, ott legyen ott meg. Mikbe vagy ember? A lányjal legyél ember. Mikbe vagy? Bejelöllek, tesó. De hallod? Egyedül menjek, vagy hozzak még egy-két ember? Egyedül ember. Hát kivel mással? Igen? Szerinted ez a büdös cigány lemenne egyedül? Szétüttetni magát? De hogy is? Simán, tesó, itt fér van, hallod? Figyeljél csak Ja, időcskös, itt persze. fér van, tesó. Igen. Itt fér van. Jó van. És én nem boxoltam, meg nem izélek, tudom, ti vagytok most a nagy boxoló sztárok. Hallod? Ti már boxoltatok Hát ne 3-4 haragudj, éve. egyedül, aki ebbe az országba teszi magát boxolnak, azok mind a cigányok, már ne haragudjál. Hallod? Aha. Ma voltál lopni, vagy kubikolni? Na mindegy. Sándor, Én nem, tesó. Én nem. Apu vállalkozó, minek dolgozzak, testvér? Már 28 éves vagyok. Hova? Lopva Hát már megvan vállalkozik. minden, ami kell, szoptassam meg a Vagy szádat. vállalkozva lopik, vagy lopva vállalkozik. Most melyik? Hát és úgy, hogy Orbán, tudod? Szop ki a faszát. Szop ki tényleg, te nyomod. Minek nézett? Hát most miért csak Orbán lophat, tesó? Azt nagy habi vagy, azt a Én nem apád meg a tudom, börtönben. Micsoda? Nagy habi vagy, Minek azt apád hozod meg a bele börtönben ült. Apu börtönből, akkor szop ki azt a börtönös faszát. Hát de azt a büdös Hát. faszát, minek szopjam ki ember, most meg előtte. Ti meg magyarok meg basszátok egymást, bazd meg. A rák azt a bolond fejeteket. Minek kell ember egymást? De miről beszélsz, Na te jó, Tiszta szeretnél? vérfertőzött vagy. Nekem Tiszta nincs időm vérfertőzött rád, vagy. nincs időm rád arra, cigány fejed. Na várja, ez beszéljük meg. Holnap jöztök akkor a telekire, vagy Hát de mi nem? az, hogy jöttök? Én megyek, más nem jön, te meg én, te kutya. Na, akkor ezt már szedne látod, ez a beszéd. Hány? És hallod, ezt is tisztázzuk le, hogy ilyen ásót, kapát, villát, boxgyűrűket, késeket, ezeket hagyd otthon, tesó.
Átlásom, én nem vagyok Jó. ilyen, hogy én foggyűrűvel meg izékkel járkáljak. Én most viccet félretévetes, nagyon félreismert, én egyedül fogok oda menni és puszta kézzel. Azt még a nevedet Jó, sem hát mondod el, te érted? szerencsétlen. Kussolj már. Ez a Teszed itt szó. magad most azt a minek? senkivel. Nem is ismerek. Ez szóló, nem beszélgetni. Nem, Hát ez majd szó. meglássuk élőbe, tudod. Na, oké, hányra? Na, be is addolak Facebookon, testvér. Adózatos. Na. Úgyhogy. Kurva anyád. Faszapó, geci. Kurva anyád.